A jód színváltozásainak vizsgálata háztartásbeli anyagokkal. Az Ötvös Kémia csapat videója. Első kísérletünkben jód tartalmú betadin oldatot csepegtettünk a keményítő tartalmú habfixáló oldatba. Szép kék színváltozást tapasztaltunk. A jód molekula a keményítő hélixébe pontosan illeszkedik. Az így létrejövő komplex kék színű. Ezt a reakciót régóta használják a jód és a keményítő kölcsönös kimutatására. A következő kísérletben aszkorbin-savra, azaz C-vitaminra csepegtettünk jódot. A jód hamar elvesztette barnás színét. A reakcióban a jód oxidálja az aszkorbin-savat, a keletkező hidrogénjodid pedig színtelen. A jódot a következő kísérletben kipréselt fokhagymával reagáltattuk. A jód ebben a kísérletben is elszíntelenedett, de sokkal lassabban. A fokhagyma fontos összetevője az allicin, mely két kettős kötést is tartalmaz. A szerves vegyületek 2-es és 3-as kötéseik szívesen vesznek részt addíciós reakcióban. Többek között halogént is tudnak addicionálni, például jódot. Ezen kívül a fokhagyma tartalmaz C-vitamint is, melyet az előző reakcióban már láthattunk. De ezeket a fokhagyma a sejtjén belül tartalmazza oldott állapotban. Ezért kell a fokhagyma sejtfalait szétroncsolnunk, e célból használtunk fokhagymanyomót és kést, de a reakció így is lassabb, mint a tiszta aszkorbinsav reakciója. Figyeljük meg a jód elszíntelenedését. Az allicin két jód molekulával reagál. Két főzőpohárba 15-15 csepp betadint tettünk. Az egyiket mágneses keverőre tettük, a másikat meghagytuk kontrollmintának. Kevertetés közben vízlágyítóként is használt nátriumfoszfátot, hétköznapi nevén trisót adtunk. A jód a vízzel diszproporciós reakcióba lép. Színtelen hidrogénjodid és szintén színtelen hipojódos sav keletkezik. Ez egy lassú egyensúlyra vezető reakció. Ha a képződő savakat luggal semlegesítjük, az egyensúly eltolható a képződés irányába. A trisó lugosan hidrolizál, ezáltal biztosítva a lugos közeket az egyensúly eltolásához. Figyeljük meg a jód elszíntelenedését. Köszönjük a figyelmet!